Ősszel folytatódnak a szakmai rendezvényeink az Alpha Implant Kft-nél, nézzétek meg, hogy mi várható. Sebészi varrattechnikák, dento-alveoláris sebészetben használatos alapvető és haladóbb varrattechnikai eljárásokat mutatja be elméletben és gyakorlatban. Smizor Aligner rendszer bemutató. Bemutatásra kerül a Smizor Aligner rendszer, esetek és megoldási lehetőségek, valamint a Smizor Plan és Smizor kezelések folyamata. Implantáció alapjai és lépései. A kezdőkurzus első modulja az implantológia biológiai alapjait, a diagnosztikát, a műtéti lépéseket és a lehetséges komplikációkat tárgyalja, műanyag álcsonton végzett gyakorlati elhelyezéssel egybekötve. Navigációs alapozó kurzus. A képzés a digitálisan tervezett és navigált implantációs műtétek elméletét, a sablonok használatát, illetve a szoftveres munkafolyamatot ismerteti meg a résztvevőkkel. Implantációs protetikai lehetőségek. Az implantológiai kezdőkurzus ezen része a szóló, a többszörös és a teljes foghiányok implantációs fogpótlási opcióit, valamint a protetikai alkatrészek precíz lenyomatvételi módszereit oktatja. GBT kurzus az elméleti és gyakorlati képzésen a modern, fájdalommentes és irányított biofilm eltávolítási protokollt mutatja be. Komplikált implantációk. A tanfolyam a horizontális és vertikális csontaugmentációkat, a paradontológiai paciensek ellátását, a lágyrészsebészetet és a periimplantitis kezelési lehetőségeit fedi le. Pécsi fogorvos szaknapok, amelyet a Pécsi Tudományegyetem szervez szeptember 21 és 23-a között, ahol velünk is találkozhattok. Tartsatok velünk szeptemberben is, és találkozzunk valamelyik szakmai rendezvényünkön!